Sok szeretettel üdvözöllek! Ezzel az alkalommal a Róza PMU Art sminktetováló készüléket olyan oldaláról fogom bemutatni nektek, hogy milyen tűkkel és hogyan, mely tűvel milyen tetoválásokat tudunk készíteni. Meg is fogom mutatni, hogy melyik tű hogy dolgozik, illetve mire alkalmas. A Quadron tűkkel dolgozunk, tehát ezeket csatlakoztatjuk a Róza készülékhez. 7 féle tűvel dolgozunk. Az első tű, amit most megmutatok nektek, az az egyes tű lesz. Kétféle egyes tűvel is dolgozunk, tehát 2 egyes tűt fogok megmutatni. Az egyik az a 0,25-ös egyes tű, a másik pedig egy kicsit vastagabb tű, az pedig a 0,30-as tű. Tehát kezdjük a legvékonyabb tűvel, ez a 0,25-ös tű. A tűt ütközésig belehelyezed, megkeresed, hogy hol van az a pont, ahol így ütközésig bele tudod helyezni, majd az óra járásával megegyezően fordítasz rajta egyet. És akkor így rögzül a tű, tehát munka közben nem kell aggódnod, hogy ki jön. Beüzemeljük a készüléket. Most ez 170-esen áll, tehát az egyes tűvel, a 0,25-ös egyes tűvel tudunk szemöldököt szálazni, tudunk vele előjelölni ombre szemöldökhöz formát, tudunk vele klasszikus szemhéj tetoválásnál kontúrt húzni, illetve az ajak tetoválásoknál is a kontúr meghúzására alkalmas ez a tű. Indítom a készüléket. A kézi egység tekerésével tudom állítani a tű hosszúságot. Ugye nem szabad se túl hosszú, se túl rövid tűvel dolgozni. Ezt mindig az oktatásokon az oktatóink mindig segítik beállítani, megmutatni, hogy mikor, milyen hosszúságú tűvel érdemes dolgozni. Szemöldök szálazásnál egy kicsikét hosszabbra állítod, én a 2 mm-t szoktam ilyenkor beállítani. Nagyítós szemüveggel szeretek latexezni is, úgyhogy szemüveget cserélek, és már is mutatom, hogy szemöldök szálazásnál hogy működik. Tehát tökéletesen alkalmas vonalak húzására, szálak húzására. Amikor finoman felemeled a levegőbe a tűt, akkor ilyen kis pöttyöket látsz a nyomán. Visszafelé is tudod tolni a tűt. A tű kivétele nagyon egyszerű, az órajárásával ellentétes irányba fordítasz rajta egyet, és már ki is tudtad szedni a tűt. Mutatom a 0,30-as egyes tűt. A 0,30-as egyes tű ugyanarra alkalmas, mint a 0,25-ös, tehát szemöldökszálazásra, az ombre forma előjelölésére, klasszikus szemhéj,
tetoválásnál a kontúr rögzítésére, ajaktetoválásnál is a kontúr rögzítésére is, illetve hát van, aki kicsit szeret satírozni is egyes tűvel, van, aki egész sokat szokott satírozni egyes tűvel. Én azért a satírozásokhoz inkább a satírozó tűket szoktam javasolni, sokkal kevésbé fájdalmas a vendégeknek. Tehát azért egy egész munkát, például egy ombre tetoválást, vagy egy ajaktetoválást, ha csak egyes tűvel akarsz végig satírozni, azzal rendkívüli fájdalmat okozol a vendégnek. Tehát mindenképpen a satírozott tűket javaslom a kontúr beütése, vagy a forma rögzítése után alkalmazni. No, tehát a 0-30-as tűt mutatom most. Itt is most a hosszúságot 2 mm-esre állítottam be. És ugyanúgy maradt a 170-es leütés szám egyenlőre. Tehát odafelé is, és visszafelé is nagyon szépen lehet vele húzni szálakat, vonalakat, kontúrt. Ha satírozni akarsz vele, akkor kicsit rövidebbre kell venni a tűt. Egy olyan 0,5 mm hosszúságra körülbelül, 0,2 vagy bocsánat, 1,2-1,5 mm hosszúságúra veszed a tű hosszúságot, és finoman lehet vele satírozni, oda is, visszafelé is, tehát több irányba is. Ez mindig éppen azon múlik, hogy merre, hogyan satírozunk, hogy melyik területen, tehát szemhéj, ajak vagy szemöldök területén vagyunk. Ezt mindig az oktató majd szépen a technikához meg fogja tanítani nektek. Ez most egy oda-vissza satírozás, tehát egy ilyen inga mozdulatot láttok, de lehet csak egyik irányba is. Ha finoman érinted a latexhez, akkor ilyen kis pöttyöket látsz a tű nyomán. Másik irányba is lehet vele természetesen, ha csak egy irányba akarsz satírozni. A következő tű, amit mutatni fogok, az a 3-as satírozó tű lesz. Amikor satírozunk, akkor a leütés számot mindig kisebbre vesszük. Egy ilyen 130-as leütést szoktam általában a satírozáshoz beállítani, szemöldöknél is, ajaknál is és szemhéjnál is. Satírozásnál a tű hosszúsága olyan 1,2-1,5 mm hosszúságú lehet, nem szabad annál hosszabb tűvel satírozni, mert különben elakad a bőrben a tű. Tehát ez a 3RS, 3-as satírozó tű. Lehet látni, hogy nagyobb pöttyöket ejt a latexen, mint az előbb az 1-es tű. Tehát ezen is látszik, hogy ugye 3 tű
van szorosan, vagy hát viszonylag szorosan egymás mellett, bizonyos hézag van köztük, azért is satírozó tű. A kézi egységnek a fogása rendkívül masszív, nagyon jó fogása van, nagyon stabilan áll így az ember kezében, ami ugye munka közben nagyon fontos. Semmiféle oldalirányú kirezgése nincsen, tehát nagyon precízen, pontosan lehet ez miatt dolgozni vele. Tehát ez volt a 3-as tű. Ha töményebben akarunk satírozni, természetesen azt is lehet. Ugye ez itt egy ilyen púderes satírozás. Ha töményen akarunk satírozni, akkor pedig kicsit másképp mozog a kezünk, akkor nem kapkodjuk annyira föl a kezünket. És jobban lent hagyjuk a latexen a tűt. Ezáltal töményebbé válik a satírozás. Vannak technikák, amikor ez a cél. A következő tű szintén egy 3-as tű lesz. Ez 3RL, azaz vonal húzására, kontúr húzására alkalmas tű, tehát nem satírozó tű. Itt a 3 tű között, a 3 tű között kisebb a rés, mint a 3-as satírozó tűi között. Tehát szorosabban vannak a tűk, ezért tulajdonképpen a 3 tű egy vonal húzására képes így. Ezt a tűt akkor alkalmazzuk, amikor például egy klasszikus szemhéjkontúrt akarunk húzni, illetve hát már a haladó képzéseken lehet majd azt elsajátítani, amikor régi szemöldök tetoválásoknak a helyrehozását eszközöljük ezzel a tűvel, amikor újra egy szálazott szemöldök tetoválást akarunk készíteni régi elszíneződöttből. Na, mutatom akkor a 3R-rel, tehát a 3-as outline tűnek a használatát. Erősebb és vastagabb vonal húzására képes természetesen, mint az 1-es tűk. A következő tű, amit megmutatok, a 4-es flat tű lesz. Flat azt jelenti, hogy lapos. 4 tű van egymás mellett, tehát nem kör alakban, meg egyéb formátumokban van elhelyezve a 4 tű, hanem egymás mellett közvetlenül. Ezt a tűt satírozáshoz tudjuk alkalmazni, főleg a púderes szemöldök tetoválásoknál egy nagyon jól használható tű, nagyon szépen lehet az ombre technikát készíteni vele.
Itt ugye sokkal gyorsabban tudunk haladni, mintha csak egy egyes tűvel dolgoznánk, mivel hogy egyszerre 4 tű az, ami viszi be a pigmentet a bőrbe. Mindig, ahol leteszem a tűt, ott kicsit erősebben van benne a pigment, vagy marad benne a pigment a bőrben, ahol pedig ugye fölemelem a tűt, ott kicsit szétszórtabban jelentkezik a pigment. Mivel 4 tű, ezért sokkal gyorsabb haladást tesz lehetővé, sokkal gyorsabban végzünk a munkával. És a vendégnek sem okozunk annyi kellemetlenséget. Itt mindig arra kell ügyelni, hogy forgatni kell a tűt, mivel hogy lapos tű, tehát hogy ugye egymás mellett van a 4 tű, kicsit mindig igazítani kell, fordítani kell a kezeddel, hogy merre, attól függően, hogy merre felé haladsz a satírozással. Nagyon szépen púderesen lehet vele satírozni. Tehát kimondottan satírozáshoz használjuk ezt a tűt, szintén a leütés szám ilyenkor ez a 130 körüli. A következő tű, amit mutatok, az 5-ös satírozó tű lesz. Az 5-ös satírozó tűnek a tűi körben, tehát nagyjából körben vannak elhelyezve. Tehát itt nem kell figyelned arra, hogy hogy tartod a kézi egységet, illetve hát a tűt, mert mindenhogyan ugyanaz. Szintén, mivel satírozásról van szó, ezért a leütés szám az ez a 130 körüli. Lehet 110, 120, 130, maximum 140. Mutatom, hogy működik ez a tű. Tehát itt is lehet púderesen satírozni vele, ha fölemelgeted szépen a levegőbe a mozdulat végén a tűt. Látod, mennyivel nagyobb pontokat ejt a latexen, tehát töményebben viszi be egy-egy helyre a pigmentet. Lehet vele satírozni úgy is, hogy töményebbre készítsük a munkát. Ilyenkor nem kapkodjuk föl a tűnket olyan gyorsan, hanem jobban lent hagyjuk a latexen, hát illetve a bőrön. Például amikor egy intenzívebb ajaktetoválást akarunk készíteni, vagy amikor egy klasszikus szemhéj tetoválást készítünk, mindegyik irányba tudod használni. Ilyenkor természetesen a kezedet kell kicsit hol errébb, hol arrébb helyezni. Ezt megint csak az oktatások alkalmával az oktatóink természetesen megtanítják és megmutatják az összes mozdulatot. És a 7. tű, az utolsó, amit most fogok mutatni, ez pedig az 5-ös magnum tű. Ez is lapos tű, tehát nem körben vannak elhelyezve a tűi, hanem 2 sorban. Az egyik sorban 3 tű van, a másik sorban pedig 2, és ezek ugye egymást megközölve vannak ezek a tűk elhelyezve.
Itt is, mivel satírozásról van szó, ezért a tűt azt ilyen 1,2-1,5 mm hosszúra állított be. Leütés számot hagytam 130-on. Mivel hogy ez is lapos tű, ezért nem mindegy, hogy tartjuk, mert hogy szeretném mutatni, hogy így vannak elhelyezve a tűk, tehát ilyen leállítottam, mert ilyen lenyomatot akarok mutatni nektek, hogy így helyezkednek el a tűk. Tehát az egyik sorban 2, a másik sorban 3 tű van. Az 5-ös magnumot ajaktetoválások betöltéséhez, tehát amikor készen van már a kontúr 1-es tűvel, utána 5-ös magnum tűvel be lehet például satírozni, de ugyanígy a szemhéj tetoválásoknál is, a púderes szemhéj satírozásnál nagyon jól lehet alkalmazni ezt a tűt. Nagyon szép púderesen lehet vele dolgozni. És ugyanakkor viszonylag elég gyorsan lehet vele haladni, mivel hogy egyszerre 5 tűvel dolgozol. Itt is, hogyha felkapkodod a tűt, akkor a végén ilyen nagyon finom púderes lesz csak a tetoválás. Ha pedig lent hagyod a tűdet, nem kapkodod föl, akkor pedig töményebben viszi be a pigmentet. Mindig attól függően mozgatod a kezedet, hogy mi a cél, milyen hatást akarsz elérni, milyen módszert alkalmazol, milyen technikát. Ennyi lett volna, amit meg szerettem volna mutatni nektek a Rosa Root Mini készülékkel kapcsolatban, illetve a Quadron tűkkel kapcsolatban, hogy mit, hogy használunk és mely tűket javaslom használni. Ezzel a 7 féle tűvel tulajdonképpen bármilyen munkát meg lehet csinálni, el lehet gyönyörű szépen készíteni. Természetesen minden oktatáson ezt majd az oktatóink mutatni fogják és tanítani fogják nektek. Bárkinek kérdése lenne, szívesen állunk a rendelkezésetekre. Sziasztok!